kívánok! Varga László vagyok, a Szakszervezetek Együttműködés Fórumának az elnöke, a Magyar Szakszervezeti Szövetség alelnöke. És köszönök még egyszer, jó estét közszolgák, jó estét a hatalom kiszolgáltatottjai. Mert sajnos ezen a mai panasznapon el kell mondani, hogy mi, akik igenis szolgák szeretnénk lenni a szó legnemesebb értelmében, hiszen a miniszter is ennek a szónak az eredete. Kiszolgáltatottak vagyunk, a mindenkori, a jelenkori, a tegnapi, és lehet, hogy jogos a félelmünk, hogy a holnapi hatalom kiszolgáltatottjai. Kedves barátaim! Én amikor felkérést kaptam arra, hogy itt beszéljek, akkor le akartam írni mindazt, amit mondok. Nem szeretek papírról beszélni, de jelezték a kollégák, hogy időkeret van, és az időkeretet csak így tudom tartani. A sors szeszélye viszont úgy hozta, hogy én lettem az utolsó, és ezért engem már kevésbé kért az időkeret. Én utána már csak az egészet megnyitó Fehér József barátom fogja bezárni a rendezvényt. Ekkor felszabadultam egy kicsit az írás kötelezettsége alól, de a gondolkodási alól nem. És amikor össze akartam rakni a mondani valómat, akkor féltem egy dologtól, hogy utolsóként mit fogok tudni mondani, hiszen a 10 órakor elindult panaszfolyam, az igenis már minden felpanaszolt. Én nagyon sok részén itt voltam, sokakkal beszélgettem, és sokan mondtuk, hogy ugyanazt kell mondanunk, csak azért egy kicsit másképp, mert az adott pillanatban pedagógus mondja, ápolónő mondja, szakszervezeti vezető mondja, köztisztviselő mondja, rendvédelmi dolgozó mondja, könyvtáros mondja, szociális munkás mondja, egy szóval a közszféra másik területén dolgozó, másik alkalmazottja mondja ugyanazt, hogy kevés a bérünk, és nincsen érdemi forrás a működésünkre. Kedves barátaim, ez nem ma, nem tegnap, és nem tegnap előtt kezdődött. A hátam mögött látható a közalkalmazotti tábla, még olyan sötétben is, amikor én már hiába írtam volna meg a szövegemet, úgyse tudtam volna elolvasni, látszik a minimálbérrel és a bérminimummal lefedett fekete. De mi nem ebben a ciklusban tiltakozunk ezért először. Igaz, hogy van egy egyedi dolog, ez az első olyan kormányzati ciklus, amikor a közalkalmazotti bértábla, a köztisztviselői illetmény alap, a felsőoktatási dolgozók illetménye, egy szóval a közszolgálat valamennyi illetményrendszere 4 éven keresztül változatlan értéken maradt.